Tudhattam volna, hogy itt találom. Meg a professzor. Jó estét, Dab-Dab. És a gyerek? Kicsi professzor, meg a professzor. Remélem minden simán ment, Hagrid. Fuck off! Szomorkodj, Hagrid. Örökre veszünk búcsút tőle. Figyelmeztetlek, macska. Elég egy rossz mozdulat. Egyetlen stikli. És egy hétig egy árvafaszt sem kapsz enni. Azt de... Bocs, hogy így bebasszad. Ilyen pici korod óta nem láttalak, Harry, de nem hittem volna, hogy ilyen nagyra nőttél, főleg itt deréktájon. Hát persze, hogy te vagy, Harry. Hoztam neked valamit. Lehet, hogy útközben egyszer-kétszer rászadtam, de az íze az talán még mindig jó. Köszönöm. Hát nem minden nap lesz egyéves az ember, he? Az iskola minden tanulójának rendelkeznie kell egy darab 2-es méretű emellett magukkal hozhatnak, ezt mind megkapjuk Londonban. Megbaszlak, Harry. Sok a dolgunk. Viszlát. Isten hozott, az szóljon, Harry. Igen. Ott vehetsz pennát meg tintát, ott meg a többi szükséges csecsit kapod meg. Lássuk ezt itt. Suhincson vele. Eltaláltuk. Harry! Harry! Isten éltesse! Hú, szar... Ha akarod, írd le inkább. Nem tudom, hogy írják. Ha. Fuck off! Kimondom. Promedel. Omedov. Fuck off! Bocsánat! Leülhetek? Minden fülke tele van. Fuck off! Egyébként Sephely. vagyok. Sephely. Weasley. Én meg Harry. Weasley. Szent szar, te Harry Potter vagy. Itt sorakozzanak fel, kérem. Nos, mielőtt elkezdjük, Dumbledore professzor úr kíván néhány szót szólni. Van néhány kihirdetni valóm a tanévre vonatkozóan. Megbaszom az elsősöket. Köszönöm. Akinek a nevét felolvasom, ide jön hozzám. A fejére teszem az iskolai süveget, és a süveg beosztja őt egy házba. Hermione Granger. Jól van. Semmi baj. Nyugalom. Ez a lány nem komplett, az tuti biztos. Igen. Helyes. Jól van.
Kérem a jelszót. Finisz.